Dobica? Nem. Az egyiket tartozalnának. Jó, de ezt még nem adod. Várj, de megeszik. Add oda neki. Szereti. Belőtted én? Elveszett tőlem. Mert ilyen fog halni. Csak nem fog éhen halni. Utána ki fog? Hol az ackó? Hol az ackó? Az ackó. De várj, utána én jövök a lépen. És hol a fejed? Utána én. Hol a fejed? Anyának kicsit több a kajája. Beláll.